Szeretettel üdvözöljük azokat, akik később nézik meg ezt a felvételt. Szeretnénk röviden beszámolni arról, hogy a Bhaktivedanta Hittudományi Főiskolánknak a fenntarthatósági irodája hogy kezdte el a tevékenységét. Tehát fél éve indítottuk el, vagy fél év elején indult el a fenntarthatósági iroda, aminek az a célja, hogy a fenntarthatóság alapelveit hangsúlyozza a főiskola saját hallgatói felé, és sugározza kifelé a főiskolán kívülre, mert hogy ezek az elvek nagyon szoros összhangban vannak a Vaisnava filozófiával, életmóddal, nagyon fontosak a jogához, a lelki fejlődéshez, és ugyanakkor nagyon fontosak a mai világban. És sok főiskola, egyetem működtet hasonló irodát, azért, hogy ezeket az elveket képviselje és hangsúlyozza. Tudnotok kell, hogy itt a mi főiskolánkon ez egy új kezdeményezés, tulajdonképpen a meglévő erőforrásokból gazdálkodva, főként a kommunikációs csoportnak az áldozatos munkájával történik mindaz, ami történik. Ami jó eredmény történt ebben a fél évben, hogy a Greenfo nevű környezetvédelmi híroldal az bemutatta a főiskolánkat ebből a szemszögből, bemutatta, hogy már most mennyi fenntartható gyakorlatot mutatnak be, vagy végeznek a főiskolának az oktatói, a hallgatói, maga az intézmény. Sok hallgatónk jelezte, hát körülbelül egy tucat hallgató jelezte az aktív érdeklődését és a tenni akarását. Köztük vannak olyanok, akik már magukra vállaltak feladatot, például Kovács Nóra elvállalta, hogy a fenntarthatóság 17 célkitűzésével összeveti a főiskolák működését. Már ebből is született egy cikk a Yoga.pont oldalra. Nagy Noémi hallgatónk szintén megjelent egy cikket a saját falusi fenntarthatósági gyakorlatairól, és ennek is kilátásban van a folytatása. A Yoga.pont oldal egyébként egy központja, vagy egy fontos csatornája a mi küldetésünknek, a fenntarthatósági irodának a működésének. Emellett van a főiskolának a Facebook oldala, ami ugye nagyon nagy közönséget ér el, több sok ezeres közönséget. Azon is megjelennek alkalmilag ilyen témájú híreink, és van egy külön hallgatói Facebook csoport, amiről tudtok, oda is alkalmilag mennek ki. A legsűrűbben pedig azok kapnak értesítést és híreket, meg lehetőségeket a közreműködésre, akik a fenntarthatósági hírlevelünkre feliratkoztak. Ez körülbelül 20 hallgatót jelent, akik mondjuk úgy a kemény magja ennek a kezdeményezésnek, és akik szívesen vállalnak szerepet is, és van már jelentkezőnk, aki videós interjút szeretne majd adni, és ahogy említettem, a Yoga.hoz is többen akarnak csatlakozni azáltal, hogy ott cikkeket írnak. Szóval nagyjából itt tartunk most. Köszönöm szépen mindenkinek a közreműködést, a lelkesedést, a hozzájárulást, és ilyen módon fogjuk folytatni. Vannak terveink a jövő fél évre vonatkozóan, és nagyon aktív, konkrét tervek, ugye, Nemzeti Park meglátogatása és egy ottani segítő munka is kilátásban van. Hamarosan meg fog jelenni itt a főiskolán belül egy nagy fali újság a fenntarthatósági hírekkel, hogy ne csak az online felületeken mozogjunk, hanem legyen ilyen kézzelfogható jele is a tevékenységünknek, és a főiskola zöldülésének egy kézzelfogható jele lesz, hogy ilyen hatalmas kőkaspókat vásárolt a főiskola, több mint egy tucatot, és ezekbe is itt körbe a főiskola körül fogunk ültetni nagyon változatos növényeket. Úgyhogy továbbra is kísérjétek figyelemmel a fenntarthatósági iroda működését, és ha láttok benne olyan szálat, amihez szívesen tudtok kapcsolódni, akkor azt tegyétek meg. Állandóra elérhető egyébként a bhf.hu-n, a hallgatók menüpontban, a fenntarthatósági iroda alatt, hogy milyen aktuális programjaink és
terveink vannak. Köszönöm szépen!